Tavasz van. Kedvező az időjárás. Rügyeznek a fák és a bokrok a nagy kiterjedésű erdőségben. Az erdő apraja nagyját áthatja a tavasz tevékenységre ösztökélő melege. A biológia szakkör nebulói is útra kelnek. A mai megfigyelés tárgya a mogyorós fele. A természetről magyaráz a lányoknak Tóth Ágoston erdész. Este van. Legelészik az őzike. A macska a bokorból előjött. Ilyenkor bújik elő vackából régi kedves ismerősünk, a mogyorós fele. Bodnár József ismerkedik a pajkos állattal. A pelét pozontos farkáról és pisze orráról lehet a legkönnyebben felismerni. Megtörténik a mintavétel. A megismerés kulcsa az éberség. Jani és Sári boldogan hódol a piknikezés örömeire. Ahány bokor, annyi érdekesség. Hurrá! Én is megleltem. Megyek és elújságolom a többieknek. Sajnos útközben elhagytam a lámpást. Késő bánat, ebb gondolat. Köszönöm a jó tanácsot, Ágoston, így már biztosan meg lesz a kandellábel. A kis fele is megérkezett. Tessék, itt a kandellábel. Vége. A legközelebbi mozgófilmvetítésen a mezei nyúlról lesz szó. A viszontlátásra!